Sziasztok, én Dominik vagyok, vagy más néven Pista, és ez itt a Panda kutyám, 12 éves. Sziasztok, én meg Zsolti vagyok. Hát együtt csinálunk GTA 5-ös videókat. Meg GTA 4-eseket, meg egy Forza Horizonos videót fogok majd csinálni, és az én csatornám neve pedig Pista Dominik, de szerintem ezt tudjátok, hogyha nézitek a videókat, persze ez egyértelmű. Az enyém meg Kamár 99 MP Wolf 6. Azon GTA San Andreasos videókat láthattok majd. Meg majd több játékkal is fogunk játszani. Például mondjuk Counter Strike-on. Ja, meg San Andreas ugye a Zsolti, ezt már mondtad? Mondtam. Ja, akkor jó. Nem figyeltem oda. Közben itt megy a Discovery Channel csatorna, olyan fos műsor megy, hogy ez egyszerűen borzalmas. Ne, nyugjél már itt te. Annak hús. És hát a GTA-ból szerintem lesz ugye online-os videó, meg sima story módos. Tehát, hogyha a GTA 5 mondjuk online-ban tudnátok nekem néha segíteted, hogy mit kell csinálni, mert egy szó sem tudok angolul, tehát ugye 5-es vagyok, és nagyon rossz vagyok angolból, szóval nem tudok igazából semmit, tehát tényleg. Zsolti, te tudsz valamit nagyjából Hát, valami jó? egy-két szót tudok, de nem sokat. Mondjuk pont amennyi utadra. Hát annyi mondjuk az igaz lesz, hogy ugye lesz mindenféle videó, tehát nem csak ilyen GTA-s, meg játékok, meg ilyenek. én például laptopon nem is tudok játszani, meg számítógépen, csak Xboxon megy, vagy PS-en, tehát ezek mennek nagyon jól. És az én videóim azok PC-ről lesznek fölvéve. Ja, igen. Meg majd lesz ez a Cleverbot, vagy hogy hívják, Cleverbot, az nagyon durva, az nagyon fajn amúgy, ez tényleg nagyon jó, közben nézzük ezt a hülye játékot, mindegy. És hát szerintem ennyi lesz igazából ezekből a videókból, az igen, és akkor, az igen, és akkor szerintem még, tehát mindenféle ez majd így kialakul, hogy milyen videók lesznek, tehát ugye majd ki tudja, mit hoz a sors. Most igazából telefonról veszük fel a videókat, és nem kameráról, mert nincs kamerám, tehát az a baj. Ugye, mindig Zsoltival fog videókat csinálni, olyan nem lesz, hogy egyedül vagy ilyesmi, tehát a Zsolt is itt lesz egyfolytában, és nem lesz ilyen, hogy mondjuk csak én egyedül, vagy ő egyedül. Csak az ő csatornáján persze. Na, még miről beszéljünk, ami úgy fontos lenne? Hát mondjuk azt, hogy én tehát ilyen kezdővideósok. Még ilyen kezdővideósok vagyunk. Ja. Még sose raktunk föl videókat. Remélem azért fogják néhányan nézni a csatornát. Tehát lehet, hogy most nem lesz nagyon izgalmas, de vagy a GTA Online az nagyon jó lesz. Az viszont, az garantálom nagyon jó lesz, és fogok már csinálni tudni találkozókat, meg minden ilyen jó dolgot, persze, az egyértelmű. Panda? Nem akarsz ide visszajönni? Na, meg ugye az, hogy majd lesz olyan talán, hogy egyszer-kétszer átjönnek a barátaink, és akkor velük is fogunk mondjuk valamit csinálni, ugye Xboxozni, vagy valami ilyesmit, és akkor az jó lesz. Meg várhatóak a sétálós videók, ugye közben valamit csinálunk, meg ugye... Lesz olyan, hogy biciklire szerelünk. Igen. Kamerát, hogy leborulunk a dombon. Igen, Az hogy nagyon nagy ugye lesz. mi erdőkertesen lakunk, és hogy itt milyen helyek vannak, Itt pedig van dombos. Nagyon durva tényleg. Lőtér, erdő, meg mindenféle. Ja, minden dolog itt van, ami fontos lenne. Ez a kutya, te? Hát ez kész amúgy, ez egy ilyen sztrókot kapok tőle, komolyan. Na, és hát ennyi lenne igazából a videó, nincs benne semmi különleges, csak elmondtam néhány dolgot, hogy mi lesz a várható ilyen videók, meg az, hogy a Zsoltinak mi a csatornája. Na hát akkor majd elköszönünk, csak kikapcsolom a videót. Na. Hát akkor ennyi volt. Sziasztok! Sziasztok!